Sok szeretettel köszöntök mindenkit Münchenből. A Motor World nevű helyen vagyunk, ahol a Navi tart most egy sajtóbemutatót, és hoztak egy csomó rollert. Ezek közül nem mindegyik lesz Magyarországon, úgyhogy azokra fókuszálnék, amik Magyarországon lesznek, és ezért aztán az NT5-ökkel kezdeném, amiből van NT5 Max, meg van NT5 Ultra X. A Maxról sokat tudnék beszélni, de ezt már megtettem egy 15 perces hosszabb videóval, mert ezt kiküldték előre nekünk. Szóval erről nagyjából csak azt kell tudni, hogy 1600 wattos egyetlen motoros gép, 12 amperes aksival, amperórás aksival és ilyen terepes kialakítással, és ennek van egy nagy testvére, az NT5 Ultra X, ami már két motoros, kétszer 1200 watt, és egy kicsivel nagyobb akkumulátor van, ez 15 amperórás, 48 voltos, de ugyanaz a kaszni, tehát hogyha megnézitek, látjátok, ugyanaz a méret, ugyanaz a kialakítás, ugyanaz a 10,5 üvegekes gumi, ugyanaz az első teleszkóp, hátsó rugós felfüggesztés, tehát ilyen szempontból a két gép az teljesen megegyezik. Van rajta index a kormányrúdnak a végén, ami tök jó helyen van, és előre-hátra látható. Van egy 5 incses kijelzője, tehát itt teljesen korrekt gép. Viszont mind a kettő, a Max is, meg az Ultra X is jó nehéz, 34 kg az egyik, a másik egy picit több, mert ebben nagyobb az akkumulátor, meg a két motor miatt ez 36-35 kg-ot is képvisel, és ehhez a tömeghez a hidraulikus fékek helyett bobdenes tárcsafékeket adtak, ami szerintem lehetne egy picit jobb. Ugyanakkor viszont ez ugye a Navi mindig betartja az európai igényeket, és ezért ez limitálva van 25 km/h maximális sebességre, tehát annál gyorsabban viszont nem mennek. Na, ezek voltak az NT cuccok. Erre megyünk tovább, és itt van az XT, amiből háromféle van összesen, Magyarországra kétféle jön, Magyarországra a Pro jön, meg az Ultra. Ez itt egy Max, ez meg egy Ultra, de ezek kialakításban semennyit nem különböznek, ezek tök úgy néznek ki, ami azt jelenti, hogy ez már C-futóműves, és 12 incses defektűrű abroncsokon gurul, tehát sokkal jobban megy át az úthibákon, ez egy ilyen igazi terepcucc, ami látszik a robusztus kialakításából is, mert ez tényleg egy ilyen vaskos, masszív valami. Amit a különbség van köztük, hogy ez csak 2200 wattos egymotoros kiadás, ugye ez a Max is, meg a Pro is, viszont az Ultra az már két motoros, ezért ez már majdnem 40 kg, és ebben az akkumulátor is nagyobb, mert ez 19 amperórás, míg a Pro-ban, ami Magyarországra jön, abban 15 amperórás akkumulátor lesz. Ezek azért már drágább gépek, tehát ez a 450-500 ezer forintos kategória, sőt, ez már ugye 590, szóval hogy szépen mennek fel az árak, ahogy haladunk ugye a specifikáció kapcsán, de ezek a komolyabb tereprollerei a Navinak, ezek is limitáltak 25 km/h, ezeken is sajnos csak bobdenes tárcsafékek vannak, viszont Apple Find My van benne, normális applikációt adnak hozzá, tehát egy csomó olyan Navis extra van benne, amit egyébként tökre szeretünk. És ezekhez lehet külső akkumulátort is csatlakoztatni, amit majd Magyarországon is lehet majd kapni, és akkor meg lehet növelni a hatótávot, ami egyébként egy ekkora rolleren nem is lesz annyira nagyon zavaró, hiszen ugye ide kell majd csatlakoztatni a töltőport elé. Itt egy ilyen kis doboz, képzeljetek el, az a külső akkumulátor, és ettől még simán rá fogsz tudni állni, nem lesz semmi különösebb ilyen esztétikailag, meg ergonomiailag zavaró része, hanem ez ugye egy plusz funkció, ez tényleg jó rugózású, masszív, erős, de sebességben limitált gépek. Úgyhogy ezt kell róluk tudni, és akkor van a két csúcs modell, ami hát látványos is, mert van egy sárga, az UT5 Max, meg van egy ilyen aranyszínű vagy bronzos cucc, az UT5 Ultra X, és ez két nagyon erős gép. Ugye a különbség köztük az, hogy ez egy kicsit olcsóbb lesz majd, hogyha piacra kerül, de ez is bőven 1300-1400 euró körül van az európai ára. A magyarországi bevezetése még ingatag, tehát nem biztos, hogy bejön Magyarországra, de ha igen, akkor tudjatok róla, hogy 2400 wattos egymotoros az UT5 Max, és ebben is van egy 15,2 amperórás aksi, ebben is sajnos bobdenes tárcsafék van, viszont első-hátsó hidraulikus felfüggesztés kapott, ami azért tényleg jóval komfortosabb úttartást jelent, és ez nagyon tud gyorsulni, tehát ez nagyon-nagyon megy. Kifejezetten frankó roller, jól néz ki, széles, nagy, nehéz, 40 kg, szóval ez tényleg egy durva cucc, de ez az igazi csemege, már csak azért is,
mert az UT5, meg az UT5, tehát az UT5 Max, meg az UT5 Ultra X is allokolt roller, tehát ez annyit megy, amennyit tud, itt nincs 25 km/h korlátozás, és ez nyilván ennél a roller lesz igazán érdekes, mert ez 2x2400 wattos teljesítményű, iszonyú erős gép, ami hidraulikus felfüggesztéseket kapott ugyanúgy, mint a kis testvére, de ez már az a gép, amin végre sikerült hidraulikus fékeket is betenni, tehát itt az első hátsó fék az hidraulikus működtetésű, ami sokkal jobb fékezési élményt biztosít, és sokkal komfortosabb használatot, és ennek a hátsó indexe is egyébként más, mert ott itt nem csak a kormányoszlop végén van, vagy a kormányrúd végén vannak indexek, hanem a hátul külön kapott indexkarokat, szóval, hogy ilyen szempontból is eltérés, ehhez is lehet külső akkumulátort csatlakoztatni, tehát tényleg ez egy nagyon masszív gép, ez a csúcsmodell, ennek az európai árát ismerjük pillanatnyilag, és az európai ára egyébként 2500 €, ami elképesztően sok pénz egy rollerért, de hogyha hozzátesszük, hogy ez a roller mennyi mindent tud, és milyen minőségi kialakítású, és mennyi extrával rendelkezik, milyen fejlett a vezérlés benne, és mennyire jó a visszatöltési képessége, akkor azt mondom, hogy igen, megértem, hogy ez miért kerül ennyibe, viszont nyilvánvalóan ez már, hát szerintem túl is mutat a roller kategórián, és ez már inkább ez a robogó kategória, amin nem ülés van, hanem állsz rajta, de ez minden szempontból fölveszi az autósokkal is a közlekedési képességeket a városon belül, szóval ez tényleg egy igazi csúcsmodell, ez a Navi jelenlegi legjobb rollere, amiben mindent beleraktok, amire jelenleg képesek. Na, szóval ez a kvázi így 4+2 roller, mondhatnám, mert 4 biztos megjön Magyarországra, ez a másik 2 csúcsmodell, ez nem biztos. Ezek voltak a fő sztárjai ennek a rendezvénynek, de egyébként, hogyha elnéztek arra, akkor azt látjátok, hogy vannak még itt egyéb rollerek, ilyen lakossági rollerek, ezeknek a magyarországi forgalmazása még kérdéses, vannak e-bike-ok, amik egyre jobbak, én tavaly is láttam egy csomót Milánóban, szintén a Navi rendezvényen, ezek is szépen fejlődnek, de mindenképpen az van, hogy ezeknek magyarországi forgalmazása az egyáltalán nem biztos, mert amíg nem Európába szerelik össze, addig nagyon magas vámokat kell kifizetni a kínai gyártóknak, hogy e-bike-okat behozzanak, de most úgy hírlik, hogy európai összeszerelő üzem is lesz a Navinál, és amennyiben az elkezdi ontani magából a bringákat, az azzal fog járni, hogy majd a Navi e-bike-ok is felbukkantak a boltok polcain. És volt még egy érdekesség, egy exoskeleton gép, vagy gyakorlatilag a Hypershellnek egy Navi változata. Ugye a Hypershell az a masina, amit az ember a testére rak, és segíti a lépéseket, és a Navi is gyárt most már egy ilyet. Az árát egyről még nem tudjuk. Erről beszéltek sokat, de igazából ezt ki kell próbálni, és nekem volt olyan lehetőségem, hogy ilyen hasonló gépet kipróbálhattam, és ezek a cuccok, ezek tényleg nagyon könnyűvé teszik a járást, szóval, hogy egyrészt ilyen túrázásokra lehetnek hasznosak, meg azok számára, akik valamilyen mozgás problémával küzdenek, vagy már idősebbek, de sokat szeretnének sétálni, szóval ez inkább egy ilyen félig mobilizációs, vélig pedig egészségügyi berendezés, és ez egy új piac lesz a Navi számára is. Valószínűleg nem úgy lesz majd eladva, hogy a rollerek mellett ki lesz akasztva egy ilyen exoskeleton jellegű cucc is, hanem majd teljesen más helyeken lehet majd megtalálni, de mindenképpen egy izgalmas dolog. Szóval az látszik, hogy a Navi, ami egyébként ugye a Dreamy csoportnak a része, ugyanolyan vehemenciával veti bele magát az Európa piacon, mint hogy a Dreamy csinálja, és ugyanannyira sokféle terméket próbálnak gyártani, mint hogy a Dreamy is csinálja, tehát hogy nagyjából ugyanazt a DRS-t osztják meg egymással, úgyhogy nagyon impozáns volt a kínálat, és hát teljesen egyértelmű, hogy a Navi is úgy rakja össze az összes rollert, és úgy specifikálja őket, hogy az látszik, hogy minden rollerüknek, mint hogyha lenne egy szegvélyes párja, ami ellen indulnak, és nagyon hasonló kategóriában próbálnak picivel több tudást egy picivel alacsonyabb áron kínálni azért, hogy főleg a szegvélytől szerezzenek piacot, hiszen ők nem a Kukirinnel, meg nem a Joyorral, meg nem azokkal a kínai bébrendekkel versenyeznek, akik innen-onnan összevásárolt rollereket raknak össze, hanem akik saját fejlesztőközpontjuk van Suzhouban, saját tesztpályájuk van, saját mérnökeik vannak, tehát minden saját fejlesztésű, amit itt láttok, az összes Navi roller saját gyártású, és elég alaposan tesztelt, nekem ugye volt lehetőségem ezt megnézni még tavaly, és azt kell mondjam, hogy igen, biztos, hogy sokkal magasabb színvonalon van, mint a B-kategóriás kínai gyártók, szóval a Navi egyértelműen ráment a szegvénynek a piacára, és hát meglátjuk, hogy milyen lesz a sikeressége. Úgyhogy ennyi volt ez Münchenből, az NT5 Maxról van teszt a csatornán, azt nyugodtan nézzétek be, betettem ide a leírásba, ha pedig a többi rollerről is kíváncsiak vagytok, vagy meg tudnátok esetleg mondani, hogy szerintetek a Navi mit küldjön ide nekem, hogy teszteljem, akkor írjátok meg kommentben, ha pedig még nem vagy feliratkozva, de most úgy döntöttél, hogy szeretnél, akkor itt az óriási lehetőség, úgyhogy aki meg már feliratkozva nézte, annak nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmet, minden jót kívánok, sziasztok!